Sziasztok, itt Attila, ez pedig a Game csatorna a Chernobylite sorozatának végigjátszásának 23. része. Ha minden igaz, közel vagyunk már a végéhez a játéknak. És csak az a kérdés, hogy alakul ez a kaland, mert igazából egy embert nem akarok felvenni, a többiek nem biztos, hogy elegendőek, de majd kapunk, amilyen befejezést kapunk igazából. Na, Tarakan, mit akarsz? Tarakan vagy? Tarakan, ja. Jó, ő nem akar semmit, Tarakan se szólít meg magától. Olga sem szólít meg magától, Olivier sem. Nagyon jó. Mihály. Igen. Igen, hallgatlak, Mihály. Mondjad. Gyerünk. Mióta repülnek a halak? Mélyebbre ásol, a VIP-ről kérdez. A VIP-ről kérdezek. Ki ez? Lecsapjuk. Ó, igen? Jó. Mi hasznunk van belőle? Ez az. Végül is. All right. But let's make one thing clear first. I'll do the talking. I've got a feeling this big fish might not survive your squeezing. Jó van, lássuk. Jó van, Mihály, csapjunk neki. Adjad a küldetést. Nagy hal, oda megyünk mi. Oké, mik vannak itt? Élelem az nem rossz, mi az? Szörnyű vadászat a Pripyatyi lakónegyedben. Jelent meg a sokkal gonoszabb, mint a szokásos Csernobil, de a levadázása magával hozza majd a maga jutalmát. Jó, mit szólsz, akkor a Oliviert elküldjük oda. Hát, ha ő teljesíteni tudja, ez zölden jelölt küldetés, szóval nem hiszem feltétlenül, de meglátjuk. Kajás csomagunk nincs is, jó. Akkor százalék alapján fogjuk elhelyezni az embereket. Olga, Tarakan, Mihály, nagyon jó. Így. Menjünk. Lássuk, mi a szituáció. Nothing is ever as it seems with Mikhail, is it? What is he dragging you into this time? The NAR fish tank is a very murky and dirty place. Can you really tell the difference between a big fish and a bottom feeder when you meet them? Végül is ez egy komoly kérdés, mert lehet, hogy valaki felül van a ranglétrán, de közben meg egy báb jó formán, szóval valaki a háttérből irányítgatja a dolgokat. Mint egy jó Crusader Kings-es játékban. Nya. Arra 250. Nem is húzom nagyon az időt, igazából megmondom nektek őszintén, tehát én úgy vagyok vele, hogy most már szeretnék eljutni a játéknak a végére, látni a végeredményét az egész kalandunknak. Gyorsabban is haladnék, úristen mennyi, mekkora radioaktivitás van itt. Engem ez bizony nem állít meg. Én nem megyek körbe, ne viccelj. Inkább tömöm magamban radioaktivitás csökkentős anyagot, mint sem, hogy körbe menjek. Hoppá, milyen akadások vannak. Pedig esküszöm, a felvétel nem csinálja ezt. Amint nálam is lefagy a kép, nem csak nálatok. Na. Radioaktivitás, sugárzás, gátlókenőcs. Ezt nyomasd be magadnak, így keneges be az arcockádat, Igor. Nyakacskádra is jönjön. Úgy né. Tudtam, hogy 3-at vissza fogsz adni. Ott van valami. I'm in position. How is this a good vantage point? No tower, no hill? Right. You won't need a tower. There should be a control unit nearby. Find it and power it up. Nyom. Feljegyzés mutat elrejtése. Patchora, kezelési útmutató. Bemérése, igen, az eljárás indít csak PCF felderítő radar megerősítése. Ez mind nagyon izgalmasnak tűnik. Aha. Aha. Szerintem Mihály az... What is this thing? Mikhail, what are you not telling me? And where is this big fish? Mindjárt kilőjük szerintem azt a nagy halat. All you need to do is fire up the missile defense system. The rest is automated. Pretty fucking awesome, right? It's old Soviet technology. I found it totally by chance. Don't tell me that's not a great fucking plan. What? You want me to shoot down a helicopter? Are you out of your goddamn mind? Au contraire, mon frère. It's the perfectly rational thing to do.
Cut off as many of the Hydra's heads as you can! This is insane, Igor. You've no idea who's on board. I know we want to take down NAR, but blowing unidentified targets out of the sky is a war crime. Mikhailnek elment az esze, kizár dolog, hogy megtenjem. Nem, szerintem se tesszük meg, nem lövünk ki csak úgy embereket, illetve nem vonjuk magunkra a figyelmet. Fucking crazy! I am not going to shoot without knowing for certain who's on board that helicopter. It could be women and children for all we know. You've got to get your head straight, pal. Everyone here, everyone in that chopper, they're all NAR volunteers. Every one of them deserves to die for what they did to me and my friends. I don't know what you're talking about, and I'm not going to do it. Lehet, hogy picit jobban is beszélhetett volna Mikhail erről a küldetésről. Minden esetre tök mindegy, hogy mit mondott volna. Mikhail. Accept it and move on. That's not how we do things around here. You think you can tell me how we do things? My best buddies were slaughtered by these assholes. They tortured us. Akkor neked kellett volna jönni lőni, nem nekem. Can you imagine what that's like, huh? Calm down, Mikhail. I want to get them as much as you, but not like this. I'm not going to fucking calm down. You Megfosztottál a bosszúntól. Miért küldtél engem ide? Miért az én részem az, hogy én menjek ide? Wow. Wow. Mikhail. Szerintem Mikhail. Romlott. Rossz az állapotunk. Javult. Nagyszerű az állapotunk. Szerintem Mikhail lehet, hogy elküldelek a picsába. Menjünk haza. Hűge, keményen megküldött minket szavakkal. Mikhail nem fogja szeretni. Legközelebb menjen, azt ő csinálja meg a kis csicska munkáját, tehát ne engem küldözgessen random embereket gyilkolni. Nem mondja el, kik ők, nem mond el semmit. Nem is mondta el, hogy lőjük le őket, tehát kezdjük ott, hogy nem is azért jöttünk ide, hogy lelőjük őket. El akartuk fogni őket információért. Ebbe egyeztünk bele. Menj innen. This partnership or whatever you want to call it isn't working. You need to leave. What the fuck? This is my warehouse. I'm the landlord here. You've already been paid. I don't want to see your face again until the end of our contract. Szomorú, de elhúzod a picsába igazából, ahogy beszélt velünk. Jó, mindenki megvan. És amondó vagyok, mindenki dupla adagot kap. Élvezzük Mikhail nélkül az életet. Hú, valaki így beszélne velem. Biztos elküldtem volna ugyanígy. Ennyit erről, nem is érdekel. Tatjana az ott megrohadhat, ahol van. Sose fogjuk kimenteni. Nem, aludjunk. Ezt a küldetést 10 perc alatt megoldottuk. Még 10 perc se volt, 5 perc igazából. Ha úgy érzed, hogy készen állsz visszatérni az erőből, bármikor megteheted. A tervet áttekintett azon a táblán, hogy találsz a mindennapos küldetések kiosztása mellett. Szóval bármikor mehetek, hogyha készen állok. Megszerzett eszközök, lefolytatott nyomozások, összegyűjtött csapattagok. Hát 5-ből 2-t azt már nem fogunk megszerezni, az biztos. Az eszközöket lehet megszerezhetnénk. Lefolytatott nyomozások. Érdekes, akkor van még egy ilyen titok, amit így felderíthetnénk? Mondjátok, itt megnézzük. Ja, hát akkor kell lennie még egy ilyennek, gondolom. Ezt nem gyűjtöttük be a múltkor. Oda be tudjuk most. Nagyon jó. Egyszer valamikor újra kraftolásra adnám a fejem. Sőt, tudjátok mit? Rakjunk ilyeneket, hol vannak? Hogy kell így? Itt ezeket rakjunk le. Itt is van gomba, meg mindenféle. Amondó vagyok, ennyi elegendő. Itt igen, ezek is olyan növények, amiket be lehet gyűjteni. És itt is van olyan, hogy tele van szinte az inventorink. Hogy állunk?
Alapvetően küldetéseket azt nézve igazából jók vagyunk. Voltak éppen, ha teljesen őszinte akarok lenni, akkor vissza tudnánk térni igazából erre a küldetéses dologra. Azt nem tudom, hogy még ha ide vissza is térünk, ez nem túl jó arányok ezek a számok itt. De hiába beszélgetek velük igazából szerintem. Nyomjuk le! Elindítjuk. Tudjátok mit? Indítsuk el a küldetést. Indítsuk el. Everyone, it's time to hit the power plant. We all know it's not going to be easy. We tried before, and not everyone made it. Már csak But this hárman time we're vagyunk. smarter and better prepared. I know we can do this. We have to do this. It's the only way we can find Tatiana and end NAR. Kétlem, hogy egyébként sikerül. You're talking about striking at the heart of the Rat King. But have you learned everything possible about his plans? I have evidence that NAR was conducting Chernobylite experiments back in the 90s. Tatiana and her baby were two of their subjects. With the rate at which their technology is progressing, soon, nothing will be able to stop them. We must act now. What about that black mask-wearing motherfucker? Have you identified him? His name is Boris Glukov. Egész jól tudjuk a válaszokat. Until he betrayed us. He helped the KGB gather evidence against Tatiana, then continued to work for NAR after my accident. He experimented on himself with Chernobylite and ended up with great power. He's strong, one of the strongest, but we can beat him. Together. Do you know what NAR is actually doing at the power plant? Why is it so important? And what does it have to do with Tatiana? Erre már lehet, nem tudjuk választ. Unfortunately, I couldn't uncover all the details, but we know enough. We stick together, follow the plan, and everything will sort itself out in the end. I'm sure of it. This is much bigger than anything any of us has done before. If you want to back out, this is your chance. You know how I feel. The Rat King must be stopped at all costs, Mercy. Szerintem itt Mikhail amúgy is kilépett volna. Mert rossz kapcsolatban voltunk. But I'm going to end it for my brother in arms. For Anton. Let's do this. This is bullshit. You're asking us to walk blindly into something that could very well be a trap. Oh, why didn't you prepare better? It's your choice if you don't want to help. I can't force you. I appreciate your trust. We can't count on the element of surprise, but we know enough about Ha Olga is kilép, akkor már csak 2 emberünk van. Ez már végképp nagyon rosszul alakul. We can use this to our advantage. We'll dress somebody up as an NAR officer, escorting a prisoner. Me. That's our ticket inside. We only have one NAR uniform, and it's male. Any volunteers? I'll do it. I have no problem posing as an NAR officer. My hand is still giving me trouble, but I can deal with it. Jó, Oliver lesz. NAR must have upgraded its digital defense perimeter and surveillance system by now. Nem, ez egy nagyon rossz ötlet. Ezt figyeljetek. Térjünk vissza ide. Ide. És mondjuk azt, hogy nem küldjük el Mihályt. Azt hiszem, most már látom a súlyát ennek az utolsó küldetésnek. Lehet, hogy nem kéne elküldenünk Mihályt. Azt kell mondjam. Mert hogyha Olga is kilép, mert nem vagyunk eléggé felkészültek, akkor nem alakul ez olyan jól ez a dolog. Szóval, sikeres. Ez még az előző napi küldetésünk volt, nem? Mindenki kapjon dupla anyagot. Nem, itt már 3 életet vesztettem. Ez melyik küldetés volt vajon? Jó, mindegy. Várjunk, játékbetöltés. Ezek 14-ések, hát akkor... Alapvetőleg 14-e, csak nem küldtük el, ha minden igaz. Itt van Mihály. My favorite egghead. What have you been up to? Fighting NAR, Shadows, Okay. Everyday stalker. Sure. Okay. It was a fucking Okay. slow. At first, Okay. I wasn't looking for anything specific. I was that didn't turn my crank anymore. I started getting in. What's that? Well, it's like visiting places that gives you chills. Places that always seem to be under a shadow, with all. Well, that's a peculiar. What were you hoping to find?
Fukushima, Ground Zero, the Paris Catholic. When I came, I knew about his name. Jézusom, hagyjál békén, nem akarok beszélgetni. Bocsánat, bocsánat, hogy megszólítottalak. Wow. Most nem raktam le új kajás cuccokat, nem is érdekel annyira. Igazából haladnék a történettel, mert válaszokat akarok, meg befejezést most már ettől a játéktól. De jó. Az baj, az érdeklődésem milyen gyorsan halad egyik játékról a másikra. Illetve nem is, tehát nincs is annyi időm játszani egy-egy játékkal. Ugye nem tudok játszani vele videón kívül, szóval amikor videót veszek föl, akkor be kell osztanom az időmet rá, hogy játszak velük. És játszanék mással a videón belül. De ahogy nézem a küldetést, nem fogjuk tudni megcsinálni anélkül, hogy jobban felkészülnénk. Oké. Wow, it's great to see you, Igor. I've got a fan. Yeah, right. Stop bitching and be grateful there's someone here to do. Anyway, listen up. I think the time has come to... Oh, the suspense is killing me. Who's on your shit? Drum roll, please. General Kozlov, the single biggest NAR twat of them all. What? Azt hittem, ez ugyanaz a küldetés, mint az előző. For what he did to my friends, and for his other shameful deeds, of course. Can't forget that. You've got friends? That's new. Very funny. This fucker and his cronies iced my boys. Don't you ever joke about that. You fucking hear me? His lapdogs captured us, tortured us. I got lucky. They just beat the ever-loving shit out of me and left me to die. What happened? You never wanted to talk about it before. Having electrodes clipped to your dong is not something you want to relive with casual acquaintances. The five of us set up this warehouse together. It was me, Zina, Yuri... Na, Mikhail háttértörténetét megkapjuk. Like yourself. És Igor, mint te. Respected businessmen. Megbecsült üzletemberek, persze. Provided essential goods and services for those who needed them. When NAR showed up, we tried to negotiate with them. But to this decrepit 20th century commie Kozlov, we were just a bunch of hippie anarchists and drug dealers. Anyway, a perfect opportunity to exact revenge on this cocksucker's approaching. He's gonna give some kind of motivational speech to his private army of a bunkókból álló magánhadseregének. This sounds like a real opportunity. Taking Kozlov out is the only way to stop him from interfering with our plans. Igen, Mikhail nem kellett volna kirúgnom velem. Bocsánat. Kozlov is one of his shiniest fangs and sharpest. But we should question him first. Killing him straight away would waste all the work we put into exposing his big plans and the end of the world and all that. I agree on one point. Kozlov must die. But we don't have time for fun and games. Just dispose of him quickly and get out. Maybe he does deserve to suffer. And perhaps he has some intel we could use. But the only way to make sure he can't interfere is to kill him right away. That's what I recommend. Egyetértek vele egyébként. Francba. Ez a játék jó egyébként abban, hogy ilyen döntések elé vigyen minket, ami mindkettő jó, de melyik lenne a jobb ebben a szituációban az emberek gondolataival együtt. Mert most az egyik megutál, meg a másik is megutál, hogyha az egyiket mondod, nem a másikat, értitek? Tehát... Próbáljuk meg megkísérelni erre volni. I'm open to suggestions. I've had an inspiration, Rousey. The great rat catcher appeared to me during my meditations and unveiled a plan. The Rat King's minions have made a nest in Energetic, one of the monuments to vanity from the previous era. You seem surprised, but yes, the Rat King has been here for decades. I used to live here. I know the buildings, the streets, and I know Pripyat. I know you do, Mousy. You need to sneak into the rat's den. It may seem daunting, but you must find the courage. Remember my teachings, and the rats won't notice you. The main entrance is well protected, but there is a side door.
The perfect hole for a quiet and clever mousy like yourself. This is a great opportunity, mousy. The Rat King's minion will be vulnerable, alone, just waiting for you. The time has come to instill the fear of the great rat catcher in their black and shriveled hearts. Okay, I'm ready to talk to Kozlov. Jó, adjunk neki. Paf, mi ide megyünk, jó? Ki az, aki mondjuk kaját hozni? Kajahozatal, Olivier legnagyobb, nagyon jó. Gyógyszerek, legnagyobb Tarakan, gyógyszeres másik, legnagyobb Olga, Mihály, mit szólsz ahhoz? A vadásznál egyet, mondjuk oda, úgyné. Adjunk neki ennek a küldetésnek, meglátjuk, hogy nagyjából 10 perc alatt azért be tudjuk-e fejezni. Mert úgy akkor ilyen kerek fél órás nem. Kozlov, the most hated man in the zone. He's ruthless, but hardly a mastermind. Despite his civilized appearance, he may just be a mad dog, unleashed by the NAR. Still, you could probably learn a lot from him. He could be your ticket into the power plant. Ja, ezek szerint akkor döntetünk, majd útközben lehet még egyszer arról, hogy most megöljük, vagy megpróbáljuk magunkkal vinni. Viszont elméletileg ugye tudunk visszamenni a múltba és változtatni a döntéseinken, szóval hogyha valami rossz döntést hoznánk ebben az esetben, akkor maximum visszamegyünk és megváltoztatjuk. What's going on? Bad news. The Rat King's right hand is about to leave his lair on some urgent matter. At least, that's what the other little rats are squeaking to each other. Oh, how convenient. What now? You need to find a good spot that overlooks their nest. Hotel Alicia. Au. Top floor. De kegyetlenül meglőtte. Kozlov will be easy to spot, right? Yes, sure. He will be wearing his ridiculous general's uniform. He will stay. Amíg nyugiban megbeszélgetik, hogy bármit is, addig szarrá lőtt. Jó. Jó, persze. Viszont ez egy tökéletes lehetőség arra, hogy megnézzem, hogy mennyi döntés áll még előttünk. Oh, my head. It's killing me. Where the hell am I? I have to find my portal generator. What? What the fuck? Ez a küldetés azzal kellett, hogy befejeződjön, hogy elkapnak minket? Well, if it isn't goody two-shoes. You gave me a gas mask filter when I was stranded in the debris. I'll return the favor and then we're even, okay? Csávó kiszedett minket. Nice. Mert jó fejek voltunk vele. Most akkor végül is elkaptak minket? Itt egy nyom. Ezt már láttuk vajon? Biztonsági ellenőrzés, igen. Szerintem ezt már olvastuk. Mennyi minden van itt. Most akkor ez a küldetés, ez így fél? Vagy most mi van ezzel? Most tudom, hogy van-e értelme nekem így gyűjtögetnem a dolgokat. Ups. 73 méter felfele. Figyeljetek, ha már itt vannak, akkor felvesszük. Bajunk nem lesz belőle, lehet a jövőben majd használni is akarom. És még mindig felfele kéne haladnunk. Kantin, várjátok, lehet, hogy oda be tudunk törni. Na, vedd már fel. Ide. Hogy te be tudtunk törni, nagyon jó. Hát akkor azt hiszem, ha másképp nem is, akkor az NAR-t elintézzük azzal, hogy kiéheztetjük őket. Itt van egy pár emberük. Hamarosan pisilnie kell az uraságnak, jó? Hát előfordulna, hát időnként mindenkinek el kell mennie. Milyen leépült ez a hely.
Te nem akarsz megfordulni? Persze. Majd, hogy visszamennél, inkább erre jössz, mi? De jó vagy. Legalább jól fegyverzett, kemény katona vagy? Ne is tudjalak kiütni? De jó. F betűvel próbáltam leütni, nem tudom. Valamelyik játékban azzal kell. Itt nem. Erre megyünk. Van itt egy kérdőjel, tehát elméletileg ki tudnék menni, nagyon akarnék. De van itt egy kérdőjel valahol itt fölöttünk egy picivel. És szeretném megtudni, hogy mi az. Bro, nem lehetne, mondjuk mozogjál, vagy nem tudom, jár őröz, vagy valami hasonló. Fucking hell. Itt egy nyom. I knew it. They're conducting experiments at the power plant. But why are they in such a hurry? After all, Chernobyl belongs to them. Különleges érdeklődésre számot tartó személyek a taktikai jelentése. Nosztalgia. Egy volt erőmű munkás, akit az 1986-os Csernobili katasztrófa után halottnak hittek. A motivációi továbbra is tisztázatlanak, a hatalmas tudományos háttere és közelmúltbeli műveletének vonatkozó ismerete miatt veszélyt jelenthet. Jó, mindegy, ezekkel nem megyek végig, szilánk. A szilánkot, azt ismerjük már egyébként, azt a nevet. Ezt fel tudjuk venni, vagy ennyi? Így, jó, ennyi. Hát akkor figyeljetek, mi itt benéztünk. Így. És távozzunk. És most az a kérdés, hogy ezzel a küldetést azt ott elvesztettük-e? Vagy még újra próbálhatom majd. Küldetés sikertelen, Kozlov elrablása. Szóval sikertelennek számít. Jó, ételosztás, azt hiszem, mert nem. Majdnem nem osztottunk ételt senkinek se. Oké. Alszunk egyet, azt megnézem, hogy utána tudjuk ezt a küldetést még vállalni. Viszont már nem kezdünk bele ebben a részben. Sajnos erről most így lecsúsztunk. Viszont, ha minden igaz, akkor a táblán most meg kéne, hogy jelenjem. Nem tudom, hogy mennyire szakadozott be a hangom. Szóval viszont, ha minden igaz, a táblán meg kéne, hogy jelenjen egy új fajta lista így. Aha, piros ruhás nő. Tatjana és Csernobylit ugyanannak az éremnek két oldala. Most már több mint egy emberi lény, több mint egy nő, akit 30 éve szeretek. Kell hozzá 3 tény. Ezt jó lenne megtudni, ezt az egészet. Egyetlen sok gombánk, meg növényünk. Olyan helyre kellett volna raknom, ahol könnyebben be tudom gyűjteni őket. Szerintem akkor azt a küldetést megcsinálhatjuk újra. Kozlov elrablása. Aha, neki tudunk rohanni még egyszer. Jó, akkor nem. Játékmentés, köszi. Úgy. Szóval, akkor ebbe a részbe ennyi fért bele. Most bajlottam, meg szenvedtem itt egy kört, jó formán. De nézelődtünk, kipróbálgattunk egy-két dolgot. Elfogtak minket, kiderült, hogy ténylegesen számít az, amilyen döntést hoztunk, hogy adtunk neki egy gázmackot, és nem hagytuk ott meghalni. És akkor felfedeztük, mi a 4. ilyen nyom, ami után nyomoznunk kéne. Szóval jó lesz, most haladunk még. Akkor még van egy nyomunk, még kéne egy-két felszerelés, és ennyi. Több emberünk akkor ezek szerint nem lesz. Ha tetszett ez a videó, dobjatok egy lájkot, nézzetek körbe a csatornán, hát ha találtok mást, amit szívesen megnéznétek. És sziasztok!